Nekem jutott az a megtisztelő feladat, hogy elsőként szóljak hozzátok. Kedves vendégeink, rokonok, barátok, ismerősök. Először is köszönetet szeretnék mondani nektek azért, hogy elfogadtátok a meghívást, és eljöttetek, hogy együtt ünnepelhessük meg Adrika és Tomi házassági fogadalmát. Édes drágám, elérkezett ez a nap is, amikor is örökre összekötjük életünket. Ezt a napot vártam már nagyon-nagyon régóta. És köszönöm, hogy megadod nekem ezt az élményt, hogy veled átéljem a házasságkötés pillanatát. Én ígérem neked, hogy örökké melletted leszek, jóban és rosszban. Örökké szeretni foglak, és köszönöm neked most mindazt, amit eddig adtál nekem. És nagyon remélem, hogy a hosszú-hosszú évek alatt ugyanilyen szeretetben, tiszteletben és gondoskodásban fogunk együtt élni, mint ebben az elmúlt 7 évben. Nagyon várom a pillanatot, amikor meglátjuk egymást, és már most is elérzékenyültem, mi lesz még később. De bízom benne, hogy egy nagyon emlékezetes nap elé nézünk, és nagyon várom ezt a közös élményt veled. És hát akkor induljunk útunkra, és köszönöm neked azt, hogy itt lehetek, hogy itt lehetünk. Köszönöm ezt a pillanatot, és most ez a varázslat, bízom benne, hogy örökké tart. Nagyon szeretlek, és ígérem, hogy ez örökké így marad. Adrikám, szerelmem, eljött a mi nagy napunk. Igazából az elmúlt 7 évünkre visszatekintve minden nap a mi napunk volt. Azzal együtt, hogy a rengeteg örömön és boldog pillanaton kívül sok kihívás is jutott, ami mindig előre vitt minket, és megerősített. Megerősített abban, hogy jól csináljuk, ez nem kérdés. Még nagyon sok minden vár ránk együtt, én készen állok. Alig várom, hogy meglássalak. Örökké a miénk, nagyon szeretlek. Szent szín előtt feleségé lesz minket. Isten szent szín előtt. Isten szent szín előtt. Feleségé lesz minket.
Eljött azonban az a nap, ami minden lány számára a legfontosabb. Amikor hivatalosan is egy új élet indul el számodra. A családi biztonságot, szerelmet kezébe adod, és kéz a kézben indultok egy olyan úton, ahol már ti lesztek a legfontosabbak egymásnak. Élvezik, jupá! Szeretni semmi. Ha szeretnek, az valami. Ha szeretsz, és téged is szeretnek, az a minden. Ez a minden, amit egymástól kaptatok, kísérjen életetek végéig. Kívánjuk, hogy legyetek nagyon boldogok. Végezetül kívánok mindenkinek nagyon jó szórakozást.